Ez hogy? Ez egy kórházi gép, ez kórházban van. Itt mi történt? De gyerekek, ezek honnan vannak ezek a képek? Dóra gyűjtette össze. De ez hol készült? Akarsz te erről tudni? Aha, mindenképpen. De ez a zárt osztály? Igen. Igen? De Szabi vitt be a sofőr, még akkor Szabi volt. De milyen tünetekkel kerültél be? Itt ebben felkészültem az öngyilkosságra. De voltál, meg is próbáltad? Meg is csináltam. De hányszor voltál öngyilkos? Én kétszer voltam öngyilkos, ez volt az első. Ez volt az első kísérlet. Hát szerencsére egy is hogy sikerült. Ezt a ízét vettem, rózsaszint vettem föl, le is zuhanyoztam, meg is fürödtem. Bevittek a sürgősségire, és... De várjál, de ki hívsz ki a mentőt? Szabi a sofőröm. Mert Szabi tudta, hogy mi van, meg ő ma utána keresett is, mert bejaik nem tudtak. Itt ma feladtam 2011-ben mindent, itt ma feladtam, Peti. Itt ma nem érdekelt, hogy Gáspár Győző, aranylemez, szép autó, lakás, ház. Itt ma feladtam, itt ma rátettem mindent, ma nem érdekelt, hogy mi lesz Virággal, nem érdekel, hogy mi lesz Evelinnel. Itt ma semmi nem érdekelt, itt ma egy dolog érdekelt, hogy minél előbb a Jóisten színe előtt legyek, az hagyjon engem mindenki békén is. Nem érdekel, tudom, hogy nagyon csúnya, amit most mondok, de ezek ott ma nem érdekelt is. 2010-ben én már nagyon-nagyon pánikbeteg voltam, és senki nem hitt nekem, senki nem foglalkozott velem, senki nem hitte el, hogy én pánikbeteg vagyok. Mindenki azt mondta, hogy agyamra ment a siker, agyamra ment a csillogás, senki nem hitt abba, hogy én lelki beteg vagyok, és annyira hívott az ördög, annyira felkészültem, annyira tisztességesen felkészültem, hogy nem érdekelt most, mikor meg valakivel is szembeülök, azt elmondom neki, kiröhök, hogy te almosz? Te beteg vagy? Te beteg vagy? Te bolond vagy? Mikor mindened megvan? Ne gyerekek, oké, hogy mindenem megvan, de belülről meg belülről. Én egy nagyon-nagyon-nagyon, fú, ha újra vissza lehetne ezt az egész produkciót csinálni, akkor nem ott feküdnék. Inkább lennék egy sima zöldséges, dolgoznak apamnak, de nem ott feküdnék begyógyszerezve, azt se tudom, hogy mi van velem, azt se tudom, hogy hétfőn van, vagy kedd van, azt se tudom, hogy fiú vagy lány vagyok, azt se tudom, hogy mikor kelek fel, akkor már úgy már mindenem rendben volt, de ez padló volt. Ez.